Köszöntelek újra, kedves barátaim, kedves nézőim a YouTube csatornámon. Folytatom Erdély története című sorozatunkat. Ugyebár az előbbi részben a trianoni békeszerződés következményeiről és magáról a békeszerződésről volt szó. Ennek kapcsán 1921. január 23-án Kós Károly és társai által megfogalmazódott egy írás, amely megjelent a Kiáltó szó című röpirat formájában. Ennek a hangvétele drámai, fájdalmasan őszinte. Hülyen megragadja a kisebbségi sorsba jutott magyarság hangulatát. Éppen ezért nem is kell semmiféle magyarázatot hozzáfűzni. Tehát ennek a kiáltványnak egy nagyon részletes formáját fogom most felolvasni. Két keserű esztendeje már, hogy szemünk nyugat felé néz. Láttuk, hogyan hanyatlott le ott a nap. Reménykedő, bízó, sovárgó és fájó szemünk nézte, hogy könnyünk csordult ki attól, most már dörzsölhetjük a szemünket. Egyelőre nincsen tovább. Ez a nap lebukott, ennek vége, és arcunkról letörölhetjük a könnyeket, még a nyomukat is. Valahol aláírtak valamit, valahol megalkuttak valamit, valahol elosztottak valamit, valahol egy nyitott ajtót becsaptak, hogy az legyen zárva örökre. Ahová a magunk erejével, 1000 esztendő munkájával kapaszkodtunk, és minden lépcsőfogot a magunk izmaival és eszével vágtunk, a magunk vérével öntözött irdatlan sziklába. Onnan dobtak le minket. Régi zászlók összetépve, fegyverünk csorba, lelkünkön bilincs. De tudom, újra kell kezdenünk az izzadságos nehéz munkát. Tudom, vágni fogjuk kemény vadsziklába az útat. Erdély, Bánság, Körösvidék és Máramaros magyar népe minket kiszakítottak, kidobtak abból a műhelyből, amely a mi izzadságos munkánk segedelmével épült egykoron. Nem kérdezték, akarjuk-e? Mi pedig a mai napig nem akartuk elhinni, hogy ez megtörténhetett. És 2 esztendeje, hogy nem dolgoztunk, de vártunk. Vártuk, reménykedve, hívő hittel, hogy felkeljen számunkra a nap. Napnyugaton. 2 esztendeig álmodtunk, és nem akartunk tudni az életről. Aki körülöttünk tusakodva robogott. Nem akartunk látni és hallani, nem akartunk érezni és élni. Csak hinni akartunk és bízni és álmodni és csodákat várni, amik majd felébresztenek. Most aztán kisült minden. 2 esztendő keserű várakozása, dermedt álma után megtudtuk, hogy minden, amiben hittünk, bíztunk, reménykedtünk, déli bábaz. Valljuk be, a mi hitünk nagyot csalódott. Le kell vonnunk a tanúságot, szembe kell néznünk a kérelhetetlenül rideg valósággal, és nem szabad ámítanunk magunkat. Dolgozni kell. Ha élni akarunk, és akarunk élni, tehát dolgozni fogunk. A régi Magyarország nincs többé számunkra, de Erdély, Árdeál, Siebenbürgen, Transzilvánia, vagy bármi nyelven is nevezte és nevezi a világ, feltámadt és van. Hát eltemettük a régi Magyarországot. Szép temetés volt.
Sírját beültették virágokkal, és fejtül hímes fejfát szúrtak, hogy akik élünk még, sírhassunk és sírjunk, és ne merjen eszünkbe jutni az élet. De örökké lássuk a dombot és a virágos dombon a hímes csillagos buzogányos fejfát. Minket még a temetésre sem hívtak meg. 2 esztendeje, hogy sokan közülünk imádkozni tanultak, és sokan átkozódni is. És sokan álmodozni, és sokan megtanultak sírni is. De a legtöbben a vizeket néztük. A mi vizeinket. Akik harsogva siettek hegyeinkből lefelé, ki az Alföldre. Sokan néztük a vizeket, és közülünk sokan el is indultak a vizek mentén le a hegyekről. Ki? Arra, napnyugat felé. Hogy onnan soha vissza ne jöjjenek. De az imádkozás ideje eltelt. És el az átkozódás ideje is. Az álmodozásnak is vége, és a sírásnak is. Aki pedig elindult a vizek mentén, az többé ide nem jöhet vissza valaha. Annak itt helye nem lesz soha. És jussa sem lesz annak. Fölébredtünk. Látni akarunk tisztán. Szembe akarunk nézni az élettel, tisztábban akarunk lenni helyzetünkkel. Számba kell vennünk erőinket, szerveznünk kell a munkát, tudnunk kell a célt, amit el akarunk érni. Aki fél, aki gyáva, aki nem bízik, aki nem hisz, aki gyenge, az lépjen ki a sorból, az menjen. Az nekünk bajt csinál. Az a mi munkánkat akadályozza. Az a mi lábunk elé gáncot vet. A mi árulónk az. Senkit se sírassunk, aki elmegy innen. Senkit se tartsunk vissza. De biztassuk azt is, aki habozik. Az ingadozóknak nincsen helye itt most. Kiáltó szó vagyok. Ezt kiáltom. Az ítélet végrehajtatott. Erdély, Bánság, Körösvidék és Máramaros 2 millió magyarsága bekelbeleztetett Romániába. Viseljük sorsunkat, ahogyan ránk mérettetett. A mi igazságunk, a mi erőnk. Az lesz a miénk, amit ki tudunk küzdeni magunknak. A bátraknak kiáltok hát. A harcolni akaróknak, kötelességtudóknak, a látni akaróknak, az előre nézőknek. Álljanak elő, ne szégyenkezzenek, ne duzzogjanak. Az élet nem vár, az élet rohan. Kiáltó szómmal ezt kiáltom. A fundamentum, amire nyugodt lelkiismerettel és bízó lélekkel építhetünk, 2 millió magyar. Velünk Erdély magyarságával minden időben számolnia kell annak, aki szuverenitását ránk kiterjesztette. Számolni kell Romániának is. Nem szabad elfelejtenie, hogy mi nem az egységes magyarságból elszakasztott egyszerű lélekszám vagyunk, de külön históriai egység 1000 esztendő óta. Saját, külön erdélyi öntudattal, önálló kultúrával, önérzettel tudtunk számolni minden helyzettel. Tudtunk kormányozni, és tudtunk nehéz vereségek után talpra állni. Erőinket ismerjük. Nem becsüljük azt túl. Nem is kicsinyeljük. Sokszor próbáltuk, mennyit bírunk. Mi 2 millió dolgozó, adózó, anyagi és kultúrértékeket produkáló polgár, felséges erőgyaporodás vagyunk Romániának. De mi 2 millió nem dolgozó, improduktív, gyűlölködő, alattomos belső ellenség, borzalmas rákfenéje vagyunk Romániának. Nyíltan őszintén valljuk azonban, inkább vagyunk lojálisak, mint rebelisek. Inkább építők, mint rombolók.
inkább nyílt barátok, mint titkos ellenségek. De azzal a feltétellel, ha megadatik számunkra az új keretek között az a minimum, amelyet mi nemzeti kultúránk, ősi szokásaink, faji öntudatunk, szociális érzéseink, gazdasági fejlődésünk szempontjából ezeresztendős múltunk tanulságképpen nélkülözhetetlennek tudtunk. 2 millió magyarra, mint fundamentumra akarjuk felépíteni az új keretek között nemzeti autonómiánkat. Nyíltan és bátran kiáltom ki ezt a végső célunkat. Minden hátsó gondolat nélkül őszintén, mert mi magyarok megsemmisülhetünk, bár ez nem valószínű. És eltűnhetik Erdély földjéről a szász is. De élni fog akkor is Erdély, mert geográfiai egyéniség, gazdasági egyéniség, históriai szükségesség. Nyíltan és bátran kiáltom a velünk megnagyobbodott Romániának. Mi magyar fajú, magyar hitű és magyar nyelvű polgárai Romániának nemzeti autonómiát akarunk, aminek birtokában bennünk Nagy-Románia megbízható polgárságot fog nyerni. Alkudozni nem fogunk. Elég erősnek érezzük magunkat, hogy nyíltan és őszintén beszéljünk, és a kijelentett alapon szilárdan megálljunk. 2 millió ember biztos támogatása vagy ellenséges indulata nem lehet közömbös egy sokkal erősebb, konszolidáltabb, gazdagabb államra nézve sem, mint Románia. Mégis kiáltok, neked, Erdély, Bánság, Körös-vidéke és Máramaros ezeresztendős magyarsága. Ébredj 2000 esztendős álmodból, szemedet nyisd ki, nézz széjjel és állj az új életben tusakodni akarók közé. A rohanó idő a füledbe harsogja, elég a passzivitásból. Ami eddig orvosság volt és védelem is talán, de minden esetre becsület volt, méreg az ezentúl is gyávaság. Kiáltom a jelszót, építenünk kell, szervezkedjünk át a munkára. Kiáltom a célt, a magyarság nemzeti autonómiája. De kiáltom még egyszer azt is, aki gyáva, aki rest, aki alkudni akar, az nem közénk való. Mert az a mi igazi ellenségünk, a mi árulónk. Ezt kiáltom, és hinni akarom, hogy nem leszek mégsem pusztába kiáltott szó csupán. Kós Károly.